Sziasztok! Dávid vagyok, a Nébik munkatársa. Élelmiszermérnök, vegyészmérnök, az Állatorvos Tudományi Egyetem doktorandusz hallgatója. Számos mítosz, tévhit, városi legenda kering a köztudatban az élelmiszerekről. Ezek közül vannak, amik helytállóak, mások részben igazak, megint mások akár veszélybe is sodorhatják az egészségünket, már hogyha gondolkodás nélkül hiszünk nekik. A Nébik új, tényfeltáró videósorozata. A mítoszok közt éppen ezért minden epizódban egy-egy élelmiszerekhez kötődő mítoszról rántja le leplet. Célunk, hogy a tudomány eszközeivel, kísérletekkel alátámasztva tudjunk beszélni ezekről az érdekes mítoszokról. Talán a tejjel kapcsolatban kering a legtöbb mítosz a köztudatban. Biztosan hallottatok már arról, hogy a tartós tejben tartósítószer található, ezért őrzi meg olyan hosszú ideig az eltarthatóság idejét. Éppen ezért a jelenlegi videónkban most annak próbálunk utána járni, hogy a kereskedelmi forgalomban kapható tejek valóban tartalmaznak-e tartósítószert. Ahhoz, hogy számszerű eredményeket tudjunk hozni, laboratóriumi vizsgálat keretében vizsgáltuk a nyers tejet, az ELSEL tejet és az UHT tejet. Mielőtt az eredményeket megnézzünk és amíg a labor dolgozik, azonban nézzük meg, hogy vajon miről is szól ez, mi az az ELSEL tej, mi az az UHT tej, mi az a nyers tej. A nyers tej olyan tej, amelynek hőmérséklete még nem emelkedett 40 Celsius fok fölé, tehát nem esett át hőkezelésen. Fogyasztás előtt feltétlenül fel kell forralnunk, különben élelmiszerbiztonsági kockázatnak tesszük ki magunkat. Az ELSEL tej olyan tej, amelyet a gyártás során 100-130 Celsius fok közé melegítenek fel, majd a lehető legrövidebb idő alatt 6 Celsius fok alá hűtenek le, és ezt követően töltik be a csomagolásba. Ezeket a tejeket fogyasztás előtt is hűtőben kell tárolnunk, és a felbontás után is itt kell tartanunk, viszont ezt követően már csak néhány napig őrzik meg a fogyaszthatóság idejüket. Az UHT tej esetében, azaz ultramagas hőmérsékleten kezelt tej esetében a nyers tejet 135 Celsius fok fölé melegítik fel, néhány pillanatig, 2-6 másodpercig. Ezt követően szobahőmérsékletre hűtve töltik be sterilen, zárt rendszerben történik a gyártás, így hosszan eltartható magad, és felbontásig nem kell hűtőben tárolni, csak ezt követően. Na de térjünk vissza arra, hogy miért is tartós tej a tartós tej. Talán a benne található tartósítószernek köszönhetően? A Nébik laboratóriumi vizsgálata szerint sem a nyers tej, sem az ELSEL tej, sem pedig az UHT tej nem tartalmazott tartósítószereket. Tehát a mítosz alaptalannak bizonyult, a tejben, kereskedelmi forgalomban kapható tejben nincsen tartósítószer. Az, hogy ilyen hosszan eltartható, annak köszönhető, hogy magas hőmérsékleten elpusztulnak a pórokozó mikroorganizmusok, illetve a zárt rendszerben történő gyártás és sterilen csomagolják ezeket a termékeket. Fontos megjegyezni, hogy hazánkban a Magyar Élelmiszerkönyv is tiltja azt, hogy a kereskedelmi forgalomban kapható tejek tartósítószer tartalmazzanak. Találkozunk a következő epizódban egy újabb mítosszal.